Az önök örök szolgálatában Friderikus Sándor, folytatjuk műsorunkat. Vannak olyan társasági vendégek, akikkel az ember ugye bármikor folytatná a beszélgetést. De azért azzal is számolnia kell, már a magamfajtának, hogy bizony majd azt mondják, nem jutott eszébe újabb. Márpedig, kérdezem én tisztelettel önöktől, hogy nem úgy vannak, hogy időről időre összejönnek esetleg azokkal is, akik például lenyűgöző személyiségek? Hát dehogy nem. Biztos sokuk vissza tudja idézni, amikor 1993-ban vendégünk volt Alain Delon. Most viszont kibővült a csapat. Kérem szépen 1970, tehát idestova 27 év óta először együtt, és először a show műfajában így együtt, és még hogy fokozzam, nálunk először együtt, hölgyeim és uraim, világpremiér következik, Jean-Paul Belmondo és Alain Delon. Mi újság van? Belmondo úr milyen fantasztikusan le van barnulva. Hol járt? En Bretagne. Bretagne-ban voltam. Hát megértem, ott C'est l'air de la mer. L'air de la mer, A tengeri levegő. úszás. Voilà, le vent, Aha. la Szél. navigation. És most ugyanoda megy vissza? Non, je rentre à Nem, Paris parce que je vais jouer Párizsba, au théâtre. mert színházban játszom, méghozzá ma este próbálok egy darabot, egy Feydeau darabot a saját színházamban, holnap pedig dolgozom. Még ma este is dolgozom. 60 éven túl az ember ilyen intenzív életet él? Ide repül, megcsinál egy interjút, és még ma este dolgozik éjszaka? Ah, vous savez, moi je compte pas l'âge, ça compte pas. Az életkor nem számít, nem kell gondolni rá. Mindig jól érzem magam, formában vagyok, nem számít. Delon úr, régi, nagyszerű ismerősünk. Bocsánatot kérek, hogy nem ideillő, vagy talán csak másodszorban ideillő kérdéssel kezdem. Mi van a kutyával, a kis pulival, amit 93-ban adtam, és még ilyen kölyök volt? A kutyuska jól van, a lányomnak adtam, el nem válnak egymástól, miután Puli fajtája, Pukinak neveztük el, de haragudtam, mert egy olyan kutyuskát kaptam öntől, amiről arra gondoltam, hogy egy nagy pásztorkutya lesz, mint a magyar pásztorkutyák, és picike maradt, és mondják az emberek, mi ez a kutyuska? Az összes kutyám közül ő a legkisebb, de a legagresszívabb, és a legjobb házőrző. Én adtam. Annyit szeretnék mondani a dologról, hogy én vagyok a fiatalabb. Ça se voit pas, mais c'est Nem látszik, de én vagyok a fiatalabb. Mielőtt kellemetlen kérdéseket tennek föl, hadd tisztázzuk, hogy én vagyok a fiatalabb. Ő az idősebb. Na most tulajdonképpen 27 év telt el a Borzalino óta, amikor együtt játszottak, és azt követően közös filmjük nem volt, majd most lesz. De így showban önök együtt soha nem léptek föl. Ennek lehet, hogy az a magyarázata, amit a világ is széltében hosszában taglal, hogy tudniillik, hát meglehetősen feszült viszony van, volt, nem tudom melyik a helyes fogalmazás önök között?
Nem. Majd én helyette, ő meg én helyettem válaszol. Nem volt feszültség köztünk. Egyébként 27 évvel ezelőtt csináltuk ezt a filmet, de 40 évvel ezelőtt debütáltunk együtt. Ez a szakma Franciaországban és Európában, mondjuk Franciaországról ne beszéljünk, 40 éve vagyunk a szakmában, és kellett egy antagonizmus, egy antinomia köztünk, amit mesterségesen létrehoztak. Az emberek elhatározták, hogy mi nem szeretjük egymást, hogy mi ellenségek vagyunk. Ilyen a játék. Ez a játék részét alkotja. A média találta ezt ki. Sosem volt köztünk ilyen feszültség, persze kitalálták. Majd, hogy nem, mint egy házas pár, 40 éve együtt halad a karrierünk. Ugye pár vagyunk, de nem mint a Virginia Woolf regényében. Jól megértjük egymást, hogy nem értenénk meg egymást jól, akkor nem lennénk itt ma este. Jó, de mondjuk... Nagyon fiatalon ismerkedtünk meg Alain meg én. Ő se volt híres, én se voltam híres. És Saint-Germainben ugyanabban az utcában jártunk, a Saint-Benoît utcába, jól szórakoztunk, megismerkedtünk, jól szórakoztunk, aztán mind a ketten karriert csináltunk, sosem zavartuk egymás pályafutását, párhuzamosan futott a pályánk, sose ütköztünk össze ellentétben azzal, amit mondanak. Az emberek mindig akarják, hogy valami baj legyen. Persze semmi okunk arra, hogy üssük egymást. Jó, hát az persze mind a ketten, amit el lehetett érni a szakmában, azt elérték, én ezt megértem, de mégiscsak nem volt valami alapja. Hát mondjuk az az újsághír, hogy fiaik között például párharc volt, mert ha jól tudom, akkor Delaune úr fia elhódította Belmond úr fiától Stefánit, a monacói herceg kisasszonyt. Utána is az újságok föltámadtak, és mindenfélét írtak, hogy a két apa örre ment egymással. Hát, a két apa sosem ment ölre egymással, nincs ilyen hír, ami viszont igaz, hogy amennyire emlékszem a sajtóra, a két gyermekünk, a két fiunk állítólag, hát valami kalandja volt mindkettőnek egy hercegnővel, vagy az illető hercegnővel, én nagyon örültem neki. Csak sajnálom, hogy én magam a magam idejében nem csinálhattam ugyanezt. De azért komolyra fordítva szól, nem zavarta soha önöket ez az örökös összemérés? Tehát, hogy örökké méricskélik egyik teljesítményéhez a másikat. Nem érezték pehnek, mondjuk a sors pehjének, vagy a sors iróniájának, hogy egykorban születtek, és tulajdonképpen létezik a másik? Nem. Ellenkezőleg azt hiszem, hogy nagyon jó, hogy ketten vagyunk. Egyedül unatkoztunk volna mindketten. Így nem volt időnk, hogy unatkozzunk. Én gyakran azt mondtam, mint ahogy a Jean-Paul az előbb is mondta, a pályafutásunk párhuzamosan futott, sose bántottuk egymást. De igaz, hogy mint amikor ugye a 100 méteres versenyt nem egyedül futja le az ember, még a maratoniban is jobb, hogyha társak vannak, jobb, hogyha ketten vagyunk, verseny van közöttünk, és hogy nem lett volna verseny, akkor nem ugyanezt a pályát futottuk volna be, ez biztos. Nagyon jó, mondták az emberek, akik azt mondták, hogy én az Alain Delont szeretem jobban, mások a Jean-Paul Belmondot, voltak, akik mindkettőt mondtak, azt mondták, hogy egyiket se szeretem, jól van ez így. Elég legyen a diplomáciából, szóval szeretném, hogyha nagyon őszintén válaszolnak. Nem vagyunk diplomatikusok, nem vagyunk diplomatikusok. Igen, amennyire ismerem az előtörténetet, ez így van. Az fölmerült-e önökben bármikor is, hogy melyikük a nagyobb színész? Jean-Paul pályafutása az enyémhez képest sokkal populárisabb volt, népiesebb volt, mint az enyém. Hát rettentő sok nézőt mozgósított, nekem sose jött be annyi néző a moziba. Ő ilyen népszerű volt, de a moziban nem lehet párhuzamosságokat megállapítani, a színházban viszont ő sokkal nagyobb színpadi színész, igazi színpadi színész a képzettsége, és olyan elsősorban színpadi színházi színész, én meg inkább filmszínész vagyok. Igen? Én is azt mondom, hogy amit Alain mond, az nagyon kedves. Idén télen színházban játszottam. Alainnek ugye nincs olyan színházi színészi képzettsége, mint nekem, de igazán nagy színházi színészként működött ő is idén télen. Baleset volt, mondja Alain Delon. Nem volt baleset, mondja Belmondo. Na jó. Kérem szépen, mindent értünk, és visszük ennek az üzenetét. Ugye itt van a nekem örök film, a Borsalino, amelynek egy jelenetét
a rendkedvéért is, meg azért is, mert ez nekem filmtörténeti szenzáció, megeleveníteném. A kedves nézők is fognak rá emlékezni, az a bizonyos verekedős jelenet, úgyhogy engedelmükkel 27 év távlatából ezt most visszaidézném. Siffredi, Rock, François, Capella. Ember legyen a talpán, aki megállapítja, hogy tulajdonképpen mennyi ebből az előre kiszámítottság, tehát a jól megtervezett koreográfia, és mennyi pedig a személyes indulat. Hát, Jean-Paul nagyon ki volt éles ezzel, ahogyan annak idején mondták, ugye jól ismertük egymást, nem volt kaszkadőr. A legutóbb forgatott filmben is ugyanígy jártunk el. Tudtuk, hogy a másik hogy fog reagálni, mint két régió partner. Úgyhogy nehéz volt a koreográfiát persze betartani, hogy hasonlítson ebben a jelenetben, hogy mulatságos legyen. Az ütések azért gyakran igaziak, hogy ne csak játsszuk, hanem éljük is a jelenetet. Hogy visszatérjek az előbbi kérdésre, hogyha igazán gyűlöltük volna egymást, mint ahogy mondják, akkor igazán megütöttük volna egymást, és nagyon hamar véget ért volna a jelenet. Itt elnéztem a filmben is, de hát, hogy most itt ülnek személyesen, még inkább látom, hogy két borzasztóan különböző arc az önöké, mégis mind a kettő meglehetősen eredeti. Milyennek látják például egymás arcát? A másik arcát, ahogy mindenki, ahogy látom barátomat, Alain Delont, úgy gondolom, hogy nagyon csinos, fiatalon is nagyon jóképű volt, most is nagyon jóképű. Úgy látom, ahogy a mindenki. Ahogy az emberek látják, én is úgy látom. Nem nehéz úgy nézni. Nekem is olyan szemem van, csak mint másnak. Én nem beszélnék Jean-Paul fizikai kinézéséről, de a nőiről beszélnék, úgy látom, hogy a nők.
az élete során csodálatos női voltak, a világ legszebb női hevertek a lábainál. Hát azért ön sem panaszkodhat, mielőtt itt még kiteljesedik. Nem. Nem csak, hogy elmagyarázzam, egy csodálatos nővel él együtt, jelenleg is, azt hiszem nem véletlen. Így magyarázom, hogy ki ő, mi ő. És mire hasonlít, kire hasonlít. Hány éves a hölgy, a jelenlegi felesége vagy élettársa? Igen, veszélyes. Nem kérdeztem meg, hány éves, de tudom, hogy fiatal. Vetélkedtek-e ugyanannak a hölgynek a kegyeiért? Je pense qu'on a dû être beaux-frères, mais sans le savoir. Sógorok is lehettünk, de nem tudtunk róla. Hogyan? Komolyan, ugye, hogy nem tudtunk róla, de tudván tudva, távol áll tőlünk ez az elgondolás mindkettőtől, mert Jean-Paul asszonya az az övé, kész. És az Ellen asszonyához sem nyúlunk. Elmondom, kedves nézőink, hogy ez az én olvasatomban hogy hat, nem kell megerősíteni és nem kell megcáfolni. Szerintem volt az életükben egy közös pont, és ott siklott egy pillanatra félre a barátság, de aztán minden jóra fordult, a hölgy már sehol, ők meg együtt itt. Jól mondom? Annyi siker, annyi elismerés mellett kitüntetésekben egyikük életesen bővelkedett, legalábbis mondjuk nem volt olyan nagy számban, mint amennyire a teljesítmény. Méri-e a díj egyáltalán bármelyiküknek is a teljesítményét? Mint színésznek? Soha. Hamar kaptam díjat, színiakadémiát végeztem, és aztán nem érdekeltek tovább a dolgok. Nem ajánlottak föl díjat, úgyhogy nem volt mit visszautasítanom. Nem fontos szerintem az ilyesmi. Az igazi díj a közönségtől jön. A legjobb kárpótlás, amit kaptam Delonnal együtt az, hogy a közönség még mindig kedvel bennünket, megnézi a filmjeinket minden este, a színházban is megnéz bennünket. Ez a legjobb kárpótlás. Azt hiszem, hogy azért vagyunk színészek, hogy ezt átéljük, és nem azért, hogy bármilyen díjat kapjunk. Ugye én nem a szakmának játszom, nem a színházi szakmának játszom, hanem a nézőnek. Rossz néven vették el, hogy például az idei Cannes-i jubileumi díjkiosztó gálára önöket nem hívták meg hivatalosan. Nem nehezteltünk. Én gyorsan elmondom, hogy gondolom ezt. Ugye az 50. évét ünnepelte, fennállásának 50. évfordulóját ünnepelte. Ez a világ filmművészetének nagy seregszemléje a mi hazánkban. Hogyha a vezetők úgy gondolják, hogy Delon és Belmondo nem részei a francia filmtörténetnek, akkor ez az ő problémájuk. A közönség majd dönteni fog, már döntött is egyébként, és hülyének is tekintették ezeket az urakat. Hogy visszatérjek arra, amit Jean-Paultól kérdezett az előbb a díjakról. A legjobb díj az volt, hogy itt lehetek ma este 40 évi pályafutás után, és a közönség döntött erről. Ezt a közönség csinálja, azért vagyunk itt ma este, mert még létezünk. Igen, ez így van, és ez így is lesz. Életüknek erre a szakaszára mind a ketten visszatértek a színházhoz. Miért van az? Szóval miért van az, hogy az ember, ha megmutathatja a filmen több millió nézőnek ugyanazt, szereti a 400-500 nézőt is? Tehát magyarán szólva, hogy szereti színházban is megmutatni képességeinek javát. Ugye hát én magam is színházban kezdtem a pályámat, én színházi színész akartam lenni, sosem gondoltam arra, hogy filmszínész leszek. Én véletlenül lettem filmszínész, mert a Nouvelle Vague felfedezett, az új hullám, és aztán 10 évi színházi pályafutás után hűséges maradtam számos éven át, a filmhez nem játszottam színházban, féltem a színházi visszatéréstől, hogy nem lesz memóriám, elvesztem a memóriámat ugye színházban. Nem következett be. Ugye ez olyan, mint a biciklizés, ezt sose felejti el az ember, megmarad ez a képesség. Úgyhogy különös dolog a színházban játszani, tudnék, ott van a közönség, sír, nevet,
köszönetet nyilvánít. Én azt hiszem, hogy akkor eszményi a dolog, hogyha az ember népszerűséget szerez, mint ahogy én is szereztem a filmnek köszönhetően, és mégiscsak játszhattunk a színházban, és számos néző ezért jön a színházba, hogy megnézzen bennünket. Kíváncsi vagyok mindkettejük véleményére, hogy van-e különbség mondjuk ugyanazon gesztust, hogyha filmre visznek, vagy hogyha színpadon csinálnak. Mondjuk azt mondom, hogy két ellenségről van szó az adott darabban, és az egyik a cigéhez tüzet kér. Másképpen csinálja meg színpadon, és másképpen a filmen. Oui, il est plus appuyé, si vous voulez, au Igen, cinéma, erőteljesebb a moziban, a filmen. Tüntetőleg fogom így meggyújtani a cigarettát, majd így. Ennyit a moziról. Ez a mozi. Ça c'est le cinéma, la caméra a filmé. Így filmez a kamera. A színházban majd a Jean-Paul eljátsza, hogy a színházban. Ugye minden este meg kell csinálni, a moziban elég egyszer. Merci. Pardon. Na, a különbség az, hogy a moziban, ahogyan Alan is mondja, közelkép van. Színházban pedig az emberek akár ott fönt is, hátul is ülhetnek, úgyhogy az ember kiveszi a cigarettát, így csinál, egy kicsit húz egyet a kezével rajta. Hát így. Ha vajon az éledező, az újraéledező magyar filmgyártás igényt tartana akár Belmondóra, akár Delanourra, mibe kerülnének? Nem nehéz kérdés, mert ugye ha komolyan beszélnénk, akkor a film költségvetésétől függ minden. A film egészének a költségvetésének a függvénye, hogy mit kérnénk, mert előfordult velünk Jean-Paul-al és velem, hogy erőfeszítést tettünk, ahogy mondani szokás, kisebb, kis költségvetésű filmekben szerepelni. Ugye tehát a produkció, a projektnek a fontossága, nagy vonalúsága szabja meg. Hát mindketten tettünk engedményeket, Jean-Paul is, meg én is. Tehát nem lehet megmondani, hogy ennyi vagy annyi. Ugye az időszaktól függ, a pillanattól, mi lesz a film, mit fognak forgatni. Ha kis film, csináltam például, szerepeltem egy filmben, Désiré, Sacha Guitryről, ugye ez nem nézők millióinak volt számva, úgyhogy ezt sokkal kevesebbért vállaltam el, mint egy olyan filmet, amit bárhol eljátszhatnak. Egy átlag magyar film durván olyan $400,000 készül, hogyha jól számolom, mondjuk 300,000, Tehát ehhez képest a legnagyobb sztár kap durván olyan $15-20,000 gázsit. Akár ennyiért is, mert akkor elkezdjük már is a szervezését ennek. Delon és Belmondo főszereplésével önök láthatják a Két férfi egy eset című új magyar filmet. Azonnal válaszolok. Félő, hogy csalódást okozunk. Magyarországon se lehet. Vannak filmek. $400,000 nem lehet filmet kihozni. Ilyen nem létezik. Esküszöm. C'est un film de 3 minutes. 3 perces filmet talán. 80-90 percesek. Esküszöm. Na nem is önök játsszák a főszerepet. A televízióban. Cinéma. Mais non. 8 mm. Avec une petite caméra Kodak. Kis Kodak kamerával? Hát nem hiszik, én látom, hogy viccre van vége, a filmgyártás pedig ennyibe kerül. Jó, hogy nekünk mibe kerültek az urak, azt belső körben tudjuk. Természetesen nagyon régóta tart az alku, és mert önök tudják, mindenre képesek vagyunk, készítettünk erről egy rejtett kamerás felvételt. Nézzék meg! Fiúk, térjünk akkor a gázsira. Ketten ugye olcsóbbak vagytok? Na hát, hogy ez mit össze nem alkudozik, mintha nem tudná, hogy két ilyen megasztár, mint mi, legalább dupla siker egy műsorban. És dupla gázsi. Kérjünk annyit, hogy ne csak a közönség, hanem a szponzor se felejtsen el bennünket. Világos, ugye? Döntsétek már a végre, hogy TB-vel, áfával, zsebre, számlára, és egyáltalán mennyi? Mondjuk ennyi? Ugye viccel? Mit szólna mondjuk ennyihez? Forintban vagy dollárban? Kérem szépen, nagyon köszönöm, hogy itt voltak Budapesten.
Persze a gázsiról nem beszélünk, mi csak arról beszélünk, hogy nagyon meg vagyunk tisztelve, hogy 27-28 év után itt köttetett újból ez a találkozó a nyilvánosság előtt. És egy pillanat, mert hogy a film részlet volt a Borzalinóból. Van-e önöknek Borzalino kalapja? Nem szabad azt mondani, hogy van. Tehát eredeti Borzalino. Mondom, nem lehet azt mondani, hogy no. Hogy van? No. Mert akkor úgy gondoltam, miután a Borzalino, a kalapok Rolls-Royce-a, hogy kap egyet Belmond úr méretben, és természetesen kap egyet Dölon úr. Merci beaucoup. Au revoir, à bientôt. Merci beaucoup. Hölgyeim és uraim!